Nigga. Leszalom a fejedet! Megértesek, Kobrakígyó? Te szikló! Takarodj! De kint halsz meg. Rádugrok, szétkönyököllek, neked megyek fejjel, belső combot, külső combot, szanaszéjjel rugdosom, 130 kilóval, betérdelek, befolytalak, szabad fogásba vagy kötött fogásba kitöröm a kezedet, fejbe rúglak, gyomron rúglak, májgerit adok, kisöpröm a lábadat. Halló, jó estét kívánok! Ne haragudjon, nem tudom, későn hívtam, mert olyan problémám lenne, hogy vettünk önöktől elég nagy tételben almát. Milyen dolog az, hogy beleszarnak az alma közepébe? Az anyádnak azt a rohadt mocskos, alpári, rohadt betyár, kibaszott, csavargó, vastagbajszú, zsíros fejű cigány kurva anyját, azt te! Mit érzel? A zene az jó. De mit érzel? Jót érzem. Jót érzel? Igen. 4 lábon van, asztal, de nem szék. 4 lábad és 4 kecske van. Asztal, de nem szék, akkor mi? Asztal, 4 szék. Asztal, de nem szék, akkor... Szék. Üvegkezők, milyen betűvel kezők? A betűvel. A betűvel kezők a szín. Szabad a gazda? Szabad. Asztal. Jó. Miért csinálod ezt velem? Mire célzol pontosan? Kezdek ideges lenni. Kicsit feszült lettem, és már a gyomromban is érzem, hogy ideges vagyok. Kit érdekel? Ide figyelj, barátom, hiába vettél Pesti, én lemezgyártódat megfogom és szétfejelem, hidd el. Én vagyok a Medőtúri szőke cigány. Büdös arab cigány. Nem igaz? Add vissza! Szemétri Börc! Az az enyém! Mit ittál, Gyuruska? Szétszurkálok, kis geci! Ne aggódj. Nem szeretnélek bántani. Nem azt látom, hogy agyon kellene verni, azt látom, hogyan ölném meg. Ránézek, itt van előttem, és nem az, hogy úgy megverném, a jó Istenre ide, de ha én hozzányúlok, esküszöm neked, akkor ott halál lesz, az meghal. Ő vagyok a megtestesült gonosz! Uram, te lettem! Ez megdöglött! Nézd, ezt velem! Meghalt! Meghalt az én drága kincsem! Leütöttem itt a büdös szart! Jaj, meghalt az én egyetlen világom! Jaj! Csepereg az eső, veled folyik az arcomon, régi barátok, veletek vagyok, de nagyon-nagyon rég. Jobban rosszban együtt vagyunk, bármi legyen is, barátok maradok. Kivel beszélek én mostan? Hát akkor az egyik operátorával. Azt én is mindjárt tudtam. Mit vagy, Gyurus? Mit ittál, Gyuruska?
Büdött Keti, büdös vagy, büdött vagy a kurva anyádat! Adj ennem! Te cseli! Mi a neved? Csecske! A mindenit milyen férfias név.